Igen, és a rendezvény legfiatalabb lovasát látjuk itt egy Auli Bejke, ez a nagyszerű kislány. 280 kilométert tett meg lóháton, hány éves megkérdezném, tehát 5 éves kislányt látnak a lóhátán, kérem szépen, ha jól látom, nyereg nélkül, hát egy nagyon-nagyon nagy tapsot ennek a fiatal lovasnak, ő a jövője. A Visszaszegi Harapulta Lovasport Egyesület a következő csapat, akik már válnak és ki azért, hogy egy külön bemutatót látnak. Többiek zárkozzanak föl. Paksi Kószáló, egyben a rendezvény legidősebb lovasával. Ez János. 71 éves a lovas sportáson, külön gratulálunk a teljesítményéhez, mert a dámalovasok következnek, meg a Dámalovas Egyesület, Kistarcsáról érkezett Veres lovasudvar következik ezután. Tárnoki betyárok csapata. Megkérjük a lovasoknak, hogy ne maradjanak le, van egy ritmusa ennek a felvonulásnak, aki úgy érzi, hogy lemarad, az egy ló hosszán többet, az szíveskedik ügetésben, tanígetésben zárkózni. 60-i lovaskanyak, Kecel következő csapat. A bögi betyárok közötti kedves közönségünket. A kisnósági western lovasok érkeznek a tribün elé. A gyerekszemle állandó résztvevők. Olyan megtiszteltetésben volt részünk magán a Nyeregszemle programján, hogy egy bemutatót ad, a Kutya Lovasport Egyesület egy lovas bemutatót adhatott elő a népes nagy közönségnek, amire azt mondták a szervezők, hogy 5-7 perc lehet legfőjebb, és ez a csapat minimum 12 percet rögtönözve a tűző napon, a halhatatlan sokaságtól, zenétől, a parancsszavakat nem hallva lelógolt. Szerintem egy nagyon-nagyon színvonalas bemutató, nagyon büszke vagyok rátok. Rozi, rád is nagyon büszke vagyok, hogy 5 évesen ezt megcsináltad, és vasárnap pedig a Seregszemlén, az utolsó nagy vonuláson a Kutya Lovasport Egyesület vezethette a csapatot, a sok száz, vagy több száz, talán ezt is mondhatom, hogy több száz lovas előtt a Hadakutya gyerekei mentek elő. Végtelen büszke vagyok. Jövőre reméljük, hogy kicsit vadregényesebb utakon, de újra eljutunk a Nyeregszemlére, azzal lesz a mottónk, hogy az út maga a cél. Silverado Ranch, a Nagyiváni lovasok, a Hajdúi vármegyei helyőtörzs, a Tenki lovasok, a Mózes lovasfarm, a Tiszaigari lovasok, a Gekka anya, Lotus, a kiskunsági betyárok, a kiskunsági western lovasok, a kövenyi lovasok, és Pénzes Gáborék szíveskedjenek bejönni a bemutatóhelyre. A Rainbow Princess Debrecen lovasai, Tárnoki betyárok, Bükki Vasas csapata, Pazonyi betyárok, PKN Ranch, Szádvári Orkasok, Szilaj Team, a Fekete Lovastanya, a Lovastonádok, az Ürömi Lovasok Baráti Köre, a Vadidai Lovasok, Magyar Lovasok, a Paksi Koszálok, Gyerekező Élménypark lovasai, a Jászkon 3-as kerület küldöttei, Csikósok, Sárkánylovasok, Szürkék és társai, a Marosi Lovasok, Rákoscsabai Fecskelovas Egyesület, a Bócsai Kóborló Vince Zoli emlékére, az Ópusztaszeri Frízek, Újhegy, a Pusztai Róka Egyesület, a Hagyományos Lovas Kaszkadődök, a Pekó lovasai, a Csovai Bicskások, a Karikás lovasok, a Puskások, a Dámalovas bemutatókban.
bemutattuk, a ladáni szilajok, a hatás-hajtás lovasai, és továbbá a szerepi betyárok, Érd, Tóték és társai, a szadai páros, a hadak útja, amiről már szó volt, és ők fogják tartani a bemutatót nekünk, a csongrádi kónyaszék lovasai, Molnár László, Maketosz, Nádudvari, Szikipozdor, a Keceli lovas polgárőrség, Körösvölgyi betyárok, Bugaci lovasok, Szentkirályi lovasok, Szabolcsi betyárok, a Vándorló lovasai, Szépjuhászni lovasai, Retrós betyárok, Lépésről lépésre lovarda, az Öreg Puszta lovasai, a Paksi túlszállók, a Polgárőr és Tudósok Közharcos Egyesület, Maros Leléről, a Somogyi Vakonyi betyárok, vagy Vakonyi lovasok, bocsánat, a Budát népe, a Kéktói Ménes Ödmezővásárhelyről képviseletében, Hancsikai lovasok, Nándor lovasok, Harman Mihály emlékcsoport, Kovács Mihály Huszár Bandérium, a Pirták lovasok, a Deres lovasudvar és a Silver Horse Ranch, valamint a Dalgal Külsai Polgárőr Egyesület lovastagozatok. Remélem, hogy senkit nem hagytunk ki. Gábor, felkérjük Pénzes Gábort, valamint a dámalovasokat kezdjék meg a bemutatójukat. És még egy hiányosságos pótolók, az OPS Debreceni tagadók, tehát az Országos Polgári Szövetség Debreceni lovasait is üdvözöljük. És Gáborék, megkezdik a bemutatót, tisztelettel köszönjük kedves közönségünket. Tehát egy elegáns, szép hármas látunk a pályán, Pénzes Gábor, Róbert nevű 14 éves heréltével, Koltai Polettet és Tászler Melindát. Mind a két oldalon köszöntjük a közönséget, és megkezdjük a bemutatót. Egy nagyon szép, hagyományos, magyar hagyományoknak is megfelelő hármas látunk a pályán, és nem udvariatlanság, ha Pénzes Gáborral kezdem. Ő egy szép oldaljárás mutat éppen be. Tehát a magyar idomítási hagyományokból, amelyek nem önmagukban magyarok, hiszen zsidás bemutatóval kombinált bemutatót látunk egy nagyon szép magyar viseletben, ahol a magyar klasszikus magas iskola idomítás elemei jelennek meg. Egy nagyon szép összeszedett rövidügetés, féloldalazás balra, a lovas szinte láthatatlan segítségeire nagyon szépen végzi a lovas lendületben, tiszta lábsorrendben, miközben egy kézzel vezeti írnak a lovat, egy hosszú idomítópálcával, jobb kezében pedig egy zászlós dzsidát tartva. Ezek az idomítási feladatok valamikor a harci ló kiképzésének az elemei voltak, ami most is egy nagyon szép összeszedett rövid vágtával ugrottak oda, majd ismét egy nagyon szép féloldalazás. Ennek valamikor a szépségen és az idomítás klasszisán túl nagyon komoly gyakorlati jelentősége volt a harcászatban, hiszen a lovas harcban az a katona volt az esélyes a győzelemre, amelynek a lova jobban volt idomítva, tökéletesen engedelmeskedett a lovas a legkisebb akaratának, nem mutatott ellenszegülést, a megállást, irányváltást, terződést, jármódváltást a leggyorsabban és a legügyesebben hajtotta végre. Most ugyancsak bal kézre rövid vágta félorvadalásban, majd egy nagyon szép ugrásváltással, lebegő ugrásváltással már is jobb kézzel vágta Gábor, és közben a dzsidával a völgyi célpont elleni támadásnak a célzó gyakorlatait mutatja be. A lovasnak természetesen nem csak a lovas ellenfél, hanem a gyalogos ellenféllel is fel kellett venni a harcot, tehát a kiképzés ilyen irányú is volt. Azt látjuk, hogy a ló mindenféle erőlködés nélkül, mindenféle látványos segítség nélkül tökéletesen engedelmeskedik lovas akaratának, semmiféle durva szárkezelést vagy komolyabb befolyást nem látunk. Nagyon szépen rövid körön körbevágtázza a leszúrt dzsidát, és ez a bizonyíték a többek között annak, hogy a teljesen lerövidített jármódban, rövid vágtában is egyensúlyban marad a ló, ura marad a lovas a lovának, és
végre tudja hajtani az imitált harci feladatokat. Ez valamikor, mint említettem, a kiképzésnek, a harci kiképzés része volt. A lovasokat közben kérem, hogy az első sorban szíveskedjenek beállni egymás mellé, megfelelő távtartással, és szépen egy vonalban a tegnapi próbának megfelelően. Közben a két dámalovasról is ejtsünk néhány szót, hiszen különleges felszerelésű lóban, dáma nyeregben ülnek a lovon, amikor a több száz évvel ezelőtt ugyanis nem illett a hölgyeknek úgy lovagolni olyan formán, mint a férfiaknak, és ezért speciális dáma nyeregben ültek, ahol mind a két láb bal oldalon van, és ehhez különlegesen idomított lovat is használtak. Itt éppen spanyol lépést és tiszteletadást látunk a lovaktól, két szép lótól. Ezek is ugye arab, illetve spanyol ibicai vérű lovakról van szó, amelyek az ilyen irányú idomításra szinte a legalkalmasabbak, de rögtön a kivételt erősíti Pénzes Gábor lova, Robert, aki egy magyar félvér, és egy nagyon-nagyon szép dupla fertőzést mutatott végre, és hát szeretném hallani a közönség elismerő tapsát, mert bizony olyan magas iskolában kezdett látni, olyan kombinációban, olyan hagyományokkal, magyar magas iskolai, klasszikus és egyben katonai hagyományokkal, amit bizony kevesen tudnak a Magyarországon. És ismét egy dupla fertőzést, nagyon szép Olgával. Közben a két dámalovasunk nagyon szép fegyelmező gyakorlatot mutatott be, egy tiszteletadás erőső látszóval leereszkedett lóval, miközben a másik lovasunk összeszedett tanügetésre lovagol, és itt ő is egy tiszteletadást mutat be a dísztribűn felé. Amilyen egyszerűnek és magától értetődőnek látszik, hogy ezek a lovak ilyen engedelmesen és szépen teljesítenek, annyi fáradtságos munka és technika van mögötte, hiszen gondolják el, hogy csak a dámalovasoknál a jobb láb kvázi hiányzik, tehát azt valamivel helyettesíteni kell, hogy jobb oldali befolyásos érvényesüljön, ezt a hosszú pálcája helyettesíti a lovasnak. Valamikor, és most is természetesen a hagyományőrzőink, hölgyeink ugrattak is és ugratnak a dámalovas nerekben, mégpedig kifogástalanul. Egy nagyon szép fegyelmező gyakorlat, egy lófektetés dámanyerekben és egy ültetésből felállás. Nagyon nagy tapsot kérek a hölgynek, kifogástalanul tartott a végre, és Pénzes Gábor egy harci ágaskodást mutat be a lovával, ezzel köszöni meg a figyelmet és az elismerő tapsokat. Közben lassan beáll a menet. És közben, miközben megköszönjük Pénzes Gábornak, Koltai Palettnek és Tászlán Merindának ezt a nagyon magas színvonalú és élvezetes bemutatót, felhívom a figyelmet, hogy a tekintetünket a jobboldali pályarészre irányítsuk, ugyanis már megy a Hadakutya Lovas Sportegyesület karuszelje. 20 lovassal érkeztek ezek a fiatalok, 18 gyerek és kamasz és 2 felnőtt, a lovas karuszelét látjuk. Egy hete indultak a Horkovács felé, napi 50-60 kilométeres menet teljesítménnyel, ami nagyon-nagyon komoly. Legfiatalabb lovasunk, Gál Rozália Zonga június 26-án töltötte be az 5. életévét. A lovasok közül sokan szabla nélkül lovagolnak, vonul a hanga, tekül a hátán, nyakmadzaggal, kantár nélkül tette meg az utat. Farkas Dominika lova, Chantal Reményen a lovasunk, szintén a csapat erőssége. És akkor nagy tisztelettel felsorolnám a lovasokat és a lovak nevét. Fehér Kira Mirzával, Nagy Levente Bellával, Vörös Petra Gerlével, Szibilla Adrián Kamillával, Szóza Bianca Szilajjal, Farkas Dominika Chantállal, Panula Hanga Tekilával, Gorászkó Dorka Kókkal, Gál Gábor Marcipánnal, Kovács Orsi, Gesztenye nyergében, Nagy Noémi Roxana Szeszi, Szabolcs Limpia Kópé, Korkovágyos Zsófia Kira nevű lovával, Szalai Luca Gyömbér, Gál Rozália Zonga, Tarka Varka lovával, Gál Csekéő Dorottya lovacskával,
Roznik Vivien Pártussal, Szabó Anna Szófia Tündérke nevű lovával, Nagy Lili Flórával és Reményi Anna Mancival. Egy nagyon nagy tapsot kérek ennek az elszánt és nagyon-nagyon tiszteletre méltó gyerekcsapatnak. Egyrészt a kitűnő teljesítményére, hogy idáig lábon jöttek, lóháton jöttek, és ezzel nagyon meggyőző szép kis karusszerrel. És rövidesen érkezik a magyar Szent Korona. Kérem, hogy a huszárok induljanak, kísérjék be a Szent Koronát. Sikósokat is kérem, hogy készüljenek. És megindult a huszárok felvezetésével, Pénzes Gábor lovagol az élen. A huszárok felvezetésével megindult a gyönyörű Landauer, a Debrecen város Nónius 5-ösével, híres történelmi hintóval, csodálatos, nehéz magyar csipkés díszszerszámmal, és a korona, magyar Szent Koronával, illetve a koronaőrökkel. A kíséretben, a huszár kíséretben részt vesznek a Hajdú-Bihar megyei lovasbandérium hagyományőrző huszárjai. Kérem a zenét lassan halkuljon el, köszönöm szépen. A zene elhalkul, kérem a tudásokat szíveskedjenek elhalkulni, köszönöm. És Pénzes Gábor vezetésével Gábor állította.